Mi a Gáborovánál azt gondoljuk, hogy a kert nem egy statikus elem, hanem egy folyamatosan változó rendszer, ami idővel alakul és változik. Ezért mi elsősorban természetközeli, úgynevezett cottage garden stílusú kerteket tervezünk és valósítunk meg. Ez a stílus különösen Angliában vált nagyon népszerűvé, majd a többi európai országban is megjelent. A lényege, hogy nem egy merev struktúrát hozunk létre, hanem azt, hogy a növények rétegekben egymást támogatva fejlődnek. Ezt gyakran layout planting designnak vagy naturalistic designnak is nevezik. Ebben a videóban olyan kerteket mutatok meg, amelyeket utazásaim során fedeztem fel, ennek a stílusnak a bemutatására. Számunkra egy kert nem arról szól, hogy a növény milliméterre kiszámolt távolságból álljanak egymástól, vagy hogy esetleg egy növényfajból hosszú, egyforma magasságú és szélességű növénysort hozzunk létre. Sokkal inkább abban látjuk a kert szépségét, hogy különböző textúrájú, formájú és színű növények idővel összenőnek, rétegeket alkotnak, és egy természetes, lágyabb hatást érnek el a kertben. Ez nem azt jelenti, hogy ne lenne egy tudatos tervezés a háttérben. Éppen ellenkezőleg. A cél, hogy a növények hosszú távon is jól működjenek együtt. Olyan struktúrákat alakítunk ki, ahol a fák, cserjék, évelők, egynyári és kétnyári növények is egymást támogatva fejlődnek, miközben a kert folyamatosan változik az évszakokkal. Természetesen egy kert sosem marad változatlan, illetve előfordulhat, hogy egy-egy növény túlságosan megerősödik, vagy egy új egyensúly alakul ki az ágyásokban. Ilyenkor a kert gondozása része ennek a folyamatnak. Lehet a növényeket ritkítani, vagy újra gondolni egy-egy területet. Számunkra ez nem egy hiba, hanem a kert természetes fejlődése. A természetközeli kertek szemlélet azért is áll hozzánk közel, mert egy sűrűbb, rétegzettebb növényállomány sokkal jobban takarja a talaj, így megőrzi a nedvességet. Ez főként fontos a magyar nyári klímában, és hosszabb távon stabilabb ökoszisztémát tud létrehozni. Vastag mulcsréteggel és tudatos növényválasztással olyan kerteket szeretnénk kialakítani, amelyek nem csak szépek, hanem ellenállóbbak és élhetőbbek is. Ha megnézzünk egy természetes élőhelyet, például egy erdő vagy egy vadvirágos rétet, ott sem látunk merev szabályrendszereket vagy tökéletesen ismétlődő mintákat. Mi ezt a természetes dinamizmus próbáljuk átültetni a díszkertek világába. Természetesen a kert adottságaihoz és az ott élők igényeihez igazítva. Fontos számunkra a biodiverzitás is, olyan növény összeállításokban gondolkodunk, melyek nem csak esztétikusak, hanem támogatják a beporzókat, talajéletet és a kert hosszú távú egyensúlyát. Teljes mértékben elfogadjuk, hogy ez a szemlélet nem mindenkinek a szemlélete, nem mindenkinek ez a stílus tetszik, és ez természetesen teljesen rendben van, ha valaki a letisztultabb, klasszikusabb stílusokat érzi magáénak. Mi azonban abban hiszünk, természetközeli kertek hosszú távon fenntarthatóbbak, élőbbek és személyesebbek. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor kérlek, hogy írjátok meg a komment szekcióban. Ahogy látjátok, már elkezdett kisütni a nap, aminek nagyon örülök, és remélem, hogy nálatok is most már kezd tavaszodni az időjárás. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és nem sokára találkozunk. Sziasztok!